köszöntelek benneteket hatalmas nagy szeretettel ma is itt a csatornámon. Ahogyan azt ígértem, ezen a héten péntekig minden nap kaptok tőlem egy videót, amiben azt láthatjátok, ahogy pizzás dobozokra festek. Hétfőn, kedden és szerdán elkészítettem nektek a videókat, amiben azt láthattátok, ahogy elkészítettem ezt a 3 festményt a pizzás dobozok fedelére. Ahogy ígértem, a mai videóban is egy pizzadobozt fogok nektek festeni. Most egy olyan témát vettem elő, amit mindannyian nagyon imádni szoktatok. Bármikor, bárhol megosztok egy ilyen festményt, azt mindig nagyon nagy imádat övezi, és rengeteget meg is rendeltetek már tőlem. Tündérkét fogok festeni, ami egy faágon üldögél, egyszerűen nem bírom kihagyni, és nagyon-nagyon imádom. A tündérkét fel fogom egy picit turbózni, és a szárnyait kidekorálom majd színes csillámporral. Kérlek szépen titeket, ha tetszik majd a videó, akkor püföljetek oda egy hatalmas lájkot, és szeretnél még hasonló videókat látni, akkor iratkozz fel a csatornámra. Ha érdekelnek a további munkáim, mindig megtaláltok a Facebookon is és az Instagramon is. Ha pedig még nem láttad a sorozatom első 3 epizódját, akkor itt lenn a videó alatti leírásban megtalálod majd a linkjeit. Most pedig munkához is látok, tartsatok velem, kezdjük!
hogy velem tartottatok, remélem, hogy tetszett a videó. Az előző videóim végén mindig kibontottam a pizzát, és rögtön hozzá is láttam. Itt ezt most nem fogom csinálni, mert a pizzalevésnek az eredménye már így is látszik rajtam. De kérlek szépen titeket, hogy ha tetszett a videó, akkor iratkozzatok fel a csatornámra. Holnap jövök a sorozat utolsó részével, addig is legyetek nagyon jók, sziasztok!